Sziasztok! Tény, ami tény, nagyon elhanyagoltam a csatornámat, ami inkább az egyetemi kötelességeinek és az egyéni szoc problémáinknak tudható be. A most következő videó az őszi kritika versenyre szánt, de végül időben nem készített munkámat szándékozva bemutatni. Fogadjátok sok szeretettel! Nos, annak tudatában, hogy az örök kedvencem, az abszolút humoráról is jól ismert JoJo's Bizarre Adventure az első ecsim a Prison School volt, és nő létemre a hentai műfaját sem vetem meg, azt hittem, nem igen akad olyan anime, ami annyira felmérgeljen, mint a most következő. A címe nagyon csalogató volt, és amennyire szerettem volna bízni benne, annyira sikerült csalódnom. Ez kérem szépen az az 1973-as animefilm, amitől még Tezuka Osamu is elhatárolódott. A Kanashimi no Belladonna. Nagy vonalakban az anime egy gyönyörűséges nőről, Janról szól, aki egy szegény jobbágyhoz, Janhoz ment feleségül, és boldogan élnek. Ha elegendő adót tudtak volna fizetni Mr. és Mrs. Navnak a házasság érvényesítéséhez. Mivel ennek csak az 1/10-ét tudták állni, az udvarszolgái elvették Jan szüzességét, ami után a szerelmesek nem tudtak igazi férj-feleség viszonyt ápolni egymással. Így esetett meg, hogy Jan lassan, de biztosan megalkudott az ördöggel abban a tudatban, megmentheti házasságát. De persze ez nem így lett. A háború, majd az uralkodók kegyetlenséggel lassan Jant a sátán karjaiba sodorják, majd a pestis idején kibontakoztatja az erejét. Ilyen-olyan körülmények közt végez Mrs. Navval, míg nem. Buszolkásságét mágián elégetik, és a férjét a szemelátára kinyírják. So trigger! Mégis mi az Isten útvaros fasza volt ez? Egy picture drámában sokkal több mozgása, mint ebben az ügyokban. És mik azok a színek? Meg ez is, mi a folyik itt? Eladta a lelkét egy semmire kellő alkoholista p***öcsét, aki folyton csak veri és annak is csak az égetésekor jut az eszébe, hogy volna neki felesége is. Ha Jan tényleg az ördögtől kapta az erét, akkor hogy a viharban nem akadályozta meg, hogy mágián elégessék, hogy a férjét leöljék. A sátán is miért segíteni rajta, ha tényleg az ő p***éka? Meg milyen alapon hozakodnak elő a végén a francia forradalommal és Eugène Delacroix a szabadság vezeti a népet című felpegyével? Tovább. Mondjad már tovább, te hülye picsa! Legalábbis ezek voltak az első gondolataim a film befejeztével. Pár nappal később, amikor nyugodtan tudtam elgondolkodni a látottakon, olyan érzésem támadt, mintha csak a fontosnak tartott jeleneteket animálták volna meg, a többit pedig idő és pénz hiányában összecsapták, akárcsak az Evangelion utolsó két részében, amit tényleg összecsaptak, csak azért, mert nem volt rá elegendő idő és pénz, hogy kellően kidolgozhassák, ezért is született meg az Andor Evangelion. Ha a Kanashimi no Belladonnáról tudnék egy objektív véleményt megfogalmazni, akkor valószínűleg azt mondanám, hogy... Ez egy avantgárd stílusú történet, ami némi musicales, valamint mesélős beütéssel, minimális mozgásokkal és számos ígő pillanattal igyekszik élvezetessé tenni a rászánt másfél órát, mégis bizonyos pillanatokat igyekszik a képzeletünkre bízni. Már a címmel való játszadozása is dicséretre méltó, ugyanis egyrészt a Belladonna jelentheti olaszul a szép nő szintagmát, amivel Janra kívánnak utalni, másrészt a nadrágját latinul, ami köztudottan kábító hatással rendelkezik,
és ez volt az a növény, amivel hősnőnk a pestis járvány idején belecsábította a szereplőinket a vándásba. Se előtte, se azóta nem készült olyan adaptáció, ami ilyen abszurd módon tálalta volna a középkor sötét oldalát, egybevegyítve a nők akkori hátráltatott helyzetével, és azzal a mítosszal, miszerint a szépségnek megvannak a maga átkai. De sajnos nem vagyok ilyen műértő. Hiába volt egy arányában jó alapötlete, korának megfelelő zenei világa, a Kanashimi no Belladonna nemhogy hentai, még művészfilm szintjén is alul teljesítette az elvárásaimat, ugyanis nem csak az igénytelen hátterek, a felesleges musicales, mesélős jelenetek, vagy az illogikus befejezés szúrta a szememet. Értem én, hogy egy csaj szemszögéből vetített szerelmi tragédia akart volna lenni, csak hogy Jan a férfi szemszögéből nagyjából semmit se látunk, így az a benyomás élt, minthogyha az ő szenvedései elhanyagolhatóak és másodlagosak lettek volna Janhoz képest. És nagyon is arra játszott rám, hogy nem akarta még pillanatra se összeütköztetni őket, hogy akkor most megbeszéljék a gondjaikat. És ez itt a nagyobb probléma. A filmnek inkább arra kellett volna reflektálnia, hogy bármilyen kínos vagy furcsa dolog éri is a szerelmeseket, merjenek beszélni a gondjaikról. És már csak saját élményből elindulva szeretném üzenni minden szerelmesnek, hogy függetlenül attól, hogy milyen furcsa vagy kínos a helyzet, mértékkel ugyan, de merjetek beszélni a gondjaitokról. Szemlátomást a művészfilmeket nem nekem találták ki, de ettől függetlenül a Kanashimi no Belladonna volt eddig a legrosszabb számomra. Nem tudom, egyesek mit szívhattak, amikor 7/10-re, vagy annál jobbra értékelték, de eszem ágában sincs átírni azt az egyest, amit adtam rá nagy indulatosságomban. Ha mégis, akkor sem adnék neki többet 4-esnél. Akinek eddig sem volt gondja mondjuk a Jankovics Marcel-féle János Vitézzel, vagy csak szépen mazoista, azoknak bármilyen gond nélkül merem ajánlani ezt az anime filmet, mindenki másnak csak saját felelősségére. A következő videó 100 éven belül fog elkészülni, addig is legyetek türelemmel. Köszönöm a figyelmet, sziasztok! 赤く体染め抱かれますベラドンナ美しい女ベラドンナ恋をした女悲しみの足音はまだ聞こえ